Azért nem akarok vele túl sok időt eltölteni. Nem egészséges az. Hát nem. Jó, akkor... Hát akkor elindítom. Várja, akkor várja ezeket arrébb rakom, mert most elkezdtem cigit tölteni. Mindent elrak. Okay. Azt így szépen ide bele. Sziasztok! Ebben a videóban egy újabb kihívást mutatok meg. A mai asszisztensem Mark lesz. Sziasztok! Mark szerette a káposztát és a diszkótáncot. Akkor kezdjük a bemutatóval. Átváltok kalandba. Tehát ez egy tenisz. És a falusi a labda. Őt kell ütni. Egymásnak. A kisebbel is se tényleg. Na, nagyja az a... Várj, az nincs meg. Ugyanis két bot van. Nincs meg. Miért nincs meg? Jó. Nem baj, amíg elmész a bottész, addig elmondom. Tehát van egy piros meg egy kék játékos. A kék játékosnak az a célja, hogy itt a piros mező mellé ide kiüsse a falusit. Nekem pedig a pirosnak értelmszerűen, hogy ott a kék mező mellé üssem ki. Van score, ami jelzi, hogy kihányszor rop. Most látszik is, Csabusának van egy pontja. Hogy kihányszor... Jaj! Nyert. Ott talált. És... Na. Hopp! Kreatívba vagy, ne szórakozz! Valamit mindig elfelejtek. Jó, egyszer összejön. Megölted. Én ugyan nem. Akkor ledobtál valamit? Vagy meghalt a falusi. Ja. Azt hittem megküldötted. Jaj! Igen. Vannak hiányosságai. Ja, megyünk kalandba. A kettessel ütötted, mi? Egyessel ütöttem, esküszöm. Akkor jól nagyot ütöttél. Oké. Hopp, ennyi. Majdnem. Egyes a pont jó, pont ugye a szélére lehet találni. Ilyenkor olyan nehéz eltalálni. Na ne! Beleütöttél egy kicsit és az megdobtam. Na! Menj innen. Megötted. Ne, és tudtam, hogy befogadod. Ezt nem bírom eltalálni, nem tudom, hova kell célod. Ó! Oh! 5-3 ide. Ez az. Csak most igen, oldalt nincsen lyuk. Jó, akkor ezután elindítom a... Vagy... Most teljesen le, jó? Bekapcsolom a másik módot. Először a pályát úgy építettem meg, hogy... és úgy maradt a dugattyú. Először a pályát úgy építettem meg, hogy itt oldalt is lyuk volt, tehát ez a csík itt nem volt. És hát elég nehéznek tűnt tőle. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy kétféle pálya van. Ja, kétféle pálya van, egy könnyű meg egy nehéz. Mostanában könnyű. Ezt fölkapcsolom, akkor lesz nehéz. És eltűnik oldalt az a csík, oda is ki lehet ütni. Hát érdekes lesz. Na, reszetelem, várjál. Igen, itt sok barriér van, hogy ne lehessen kiütni. Kicsit kényelmetlen miatta mozogni. Melyik kettő, igen. Jó, mehet. Most már oldalt is kell ütni. Hát én, amikor így egyedül építettem, akkor úgy tűnt, hogy nagyon könnyű oda-oldalra... oda-oldalra kiütni. Tehát ha már így fél oldalasan ütöd, akkor... Banyák, hallod? A levegőben áll. És most nincs sarok, hogy... Ne! Nem igaz. Jó, ez nagy ellen, hogy te el tudod ütni, ugye? Nem tudom. Ez az... És kihaláztam.
Gyere ide! Ne. Azzal lehetne ezt kijátszani, hogy, hogy ne essen a játékos, hogy kicsi mobbal játszani, viszont akkor is középen le lehet esni, mert hát valahogy át kell félni annak. Ez az! Nekem annak a mobnak. Valami. Mit? Nekem most jutott eszembe valami. Kérem, nem, az nem jó, nem, semmi. Nem már! Hopp, sikerült eltalálnom! Ne! Jó. Nem bírom kiszedni. Áh! Le is lögtem. Ez nem is tenisz, ez mire hasonlít, amikor így próbáljuk elütni itt középen? Az a játék lényeg, hogy kitalálja el középen. Ne! Arra gondoltam amúgy, hogy ide így a slime-mal sréhen, tehát egy blokkal mellette és egy blokkal magasabbra barriereket, de akkor meg nem tud leesni ottól. Mm. Na, tudtam. Jó, akkor végigmutogattam, hogy mi van benne. Nem sok dolog egyébként. Á, jobb, ha néző vagyok. Ami nem kettes, hanem hármas. Hármas. Már megint leestél. Én mindig leesek. Ott van-e lent egy reston blokk, a szűzd ki, és akkor helyreáll. Azért, mert túl gyorsan aktiváltad újra. Jó. Úgy. Ja, és azt rakja le egyfolytába? Aha, ugyanis úgy működik, ez a feldobós rész, ez a legérdekesebb része, hogy itt aktiválódik ez a kampós csapda, egy command blokkot aktivál, az lerak ide egy reston blokkot, kitolja a dugattyút, utána késleltetéssel kitörli, tehát hogy reszeteli tulajdonképpen, újra lehessen rakni. Aztán van itt egy fákja, ez itt a csapdában a fonalat rakja újra. Azért, mert ha a dugattyú kitúlja ezeket a slime-okat, akkor eltűnik. Most így látszódik, ahogy aktiválódik, hogy eltűnik. Úgyhogy egy fiú parancsal mindig újra kell rakni ezt a pókfonalat. Nem tudom, miért tűnik el, tehát nem tudom mi az... Nem tudom, más blokkal is olyan eltűnne. Nem szoktam szórakozni ezzel a csapdával. De az a lényeg, hogy slime-okkal mindenképpen eltűnik, úgyhogy újra kell rakni. De most olyan kíváncsi lettem tényleg, hogy így mondtam. Kipróbálom. Aktivált? Nem történt most még semmi. De ja. Aktivált, ugorj rá, de nem. Aha, eltűnik, jó, oké. Okay. Hát akkor ezek szerint, ha dugattyú alától valamit, akkor eltűnik ez a csapda. Jó. Alul is vannak ilyen csapdák. Ezek érzékeik, hogyha leesik a falusi. Először kinyírják, illetve hát nem, először pontot adnak. Úgy van megfogalmazva a parancs, hogy tehát ha itt leesik, itt esik le a pirosnál, akkor a kéknek kell adnia, tehát a távolabbi játékossal kell lefuttatnia. Ezt úgy oldottam meg, hogy egy execute parancs lefuttatja a legközelebbi játékossal, hogy a rajta kívüli legközelebbi játékos, ez az RM egyenlő egy feltétel, annak adjon egy pontot. A másik oldalon csont ugyanez a parancs van. Aztán itt ugye össze vannak kötve, kinyírják a falusit, és lerak egy újat. Leraktam egy ládát, ebben vannak a botok, de ez nem lényeg. Itt lehet állítani a nehézséget, ez csak 4 fill, ugye. Lecseréli a agyagot levegőre, vagy a levegőt agyagra. És egy sima reset, ennyi az egész. Aztán lehet mókázni. Na? Még egy visszavágó? Jöhet. Jó. Kalandba csak vagy? Igen, de nem, most már igen. Nem raktam vissza a slime-ot, nem baj. Csak így most érted, így a saját csatornádon nagyon nem akarlak megalázni. Jaj. Az elsőt azt hiszem nyertem. Leesett? Nem láttam.
Na ne, már megint kezded. Hát most. És nem bírom kiszedni onnan. Ó. Nem áll, mert 4-0. Ezt ki fogom vágni. Ezt nem hiszem el, 5-0. Megint a kettessel ütöd, mi? Nem, esküszöm, tehát... Hogy tudom, onnan kész, és ha megütöm, akkor nem pattam vissza? Nem. Ilyen nincs. Jó, ennyi, kész, vége. A pálya letölthető, a leírásban a link. Ez kész. A kézikönyv óvjon. Mark! Igen? Köszönj el! Hello!